Beszéljünk kicsit a szemétről. Eléggé máshogy zajlik a szemétgyűjtés, mint otthon. Sokkal szofisztikáltabb, hogy úgy mondjam. Szóval, 3 különböző konténerbe gyűjtik az emberek a dolgokat. Ez a kék fedelű, ez a újrahasznosított. Ebbe kerül minden, ami papír, műanyag vagy fém. A PET osztályt elnézve nem olyan szigorú a szabályozás, mint nálunk, hogy csak PET 2-es palackokat lehet beledobálni, hanem mindenféle lágy műanyagokat, erősebbeket mindenféle bele lehet tenni. Ez a kis szürke, a legkisebb, ez a háztartási hulladék. Ez ami nálunk is. Úgy nézem, hogy méretre is timmel, és ez pedig a nagy zöld, ez a kerti hulladék. Mind a 3-nak a feldolgozása, elvitele benne van a szemétgyűjtési díjban. Tehát nem úgy, mint nálunk, hogy a kommunálist elviszik, a kerti hulladékot pedig néha szökőévente egyszer összegyűjtik, hanem ugyanúgy része az összegyűjtési procedúrának. Ugye a szelektálás, azt pedig nem tudom, hogy azt is beleszámolják-e, vagy az itt is ingyenes. Ugye a magyart azt ösztönözni kell arra, hogy szelektáljon. Az pedig csak úgy lehet, hogyha ingyen van. Na, de van még valami, amit megmosolyogtam. Mégpedig az, amit ezen a kerti hulladék tárolón láttam, miközben nyírtam a füvet. Ugye nagyon sokat beszéltem már arról, hogy ez a biztonság országa, és itt minden hülyeség biztos. Na nézzük meg, hogy mi van ennek a fedelére írva. Egy brazilai matrica, angolul és spanyolul figyelmeztet arra, hogy a használó eleshet, amikor nyitott fedéllel húzza a kukát. Zárja le a fedelet, mielőtt gördítené a tárolót. És még ide is rá van írva az öntőformán keresztül, hogy ne gördítse a tárolóedényt nyitott fedéllel. Tehát, hogy elgondolkodik az ember, hogy ennyire emberek szájába kell rágni mindent, hogy ilyen szintű dolgokat rá kell írni a kukára, mert azért ez elég szomorú, hogy erre szükség van, mert ugye tulajdonképpen ez nem is főleg abból ered, hogy hű, de nagyon vigyázni akarunk az állampolgárokra, mert aki hülye, az úgyis magára gyújtja a házat, vagy berakja a macskáját a mikróba, vagy ismerünk ilyen eseteket. De arról van szó, hogy ha ezt nem írják oda, olyan igazságszolgáltatási rendszer működik ebben az országban, amelyik lehetővé teszi azt, hogy lepereljék még a nadrágot is a gyártóról. Mert hogy hát honnan kéne tudnom, hogy ha nyitott kukát fedéllel gördítem a tárolót, akkor el fogok esni. Egyelőre honnan kéne tudnom azt, hogy ha egy konyha is döfök a nyakamba, akkor meghalok. Tehát azért van az agyunk, hogy gondolkodjunk vele. Mindegy. Szóval ezen mosolyogtam, hogy még ilyen dolgokat is rá kell írni a dolgokra. Ez gyönyörű szóismétlés volt, szóval még ilyen esetekre is figyelmeztetni kell a felhasználókat, amelyek az emberi józan észből egyértelműen adódnak. Itt egy macska. Szia, macska! Jól laktál? Hol van? Jól van.
Ami pedig a személy gyűjtés módját illeti, a járművet magát azt már filmeztem már korábbi epizódban. Lehetett látni. 3 különböző jármű érkezik, ugye a kommunális újrahasznosított és kerti hulladékot összegyűjtse. És egy elég komplex alaprajz alapján, mi van a szóismétlésekkel ma? Szóval alaprajzot követve mennek körbe a környéken, és körbe, nem mindegy, és begyűjtik a szemetet. Ja igen, és még valamit akartam mutatni, ami a kinti világot követeli. Éreztem, hogy valami hiányzik. Ez már nem a szemét témája lesz, de most már nem akarom külön felvételbe intézni ezt is. Remélem, hogy csak mérsékelten néznek hülyének a szomszédok, amiért egy kamerával beszélgetek. Szóval itt van a telkünk, van nincs kerítés. Szóval a telkünk sarkán egy olyan plakát, amikor eszembe jutott, hogy nem említettem egy elég régi hagyományt eddig, na most már 3 is van. Az úgynevezett kirakodó vásároknak nagyon komoly hagyománya van itt. Ugye a garage sale vagy yard sale, mind a kettőre látunk példát. És ez abból áll, hogy az emberek fogják, ami nem kell, végülis lomtalanítás, csak még hasznot is húznak belőle. Fogják, ami nem kell, összelapátolják és kirakják hát ugye azért garage sale, mert hogy a nyitott garázsajtón keresztül árulják, hogy végül is ugye egy ember szemete, egy másik ember aranya, tehát aki akarja, az elviheti, vagy megveheti pontosabban a egyháztartásban nem kellő limlomokat. Csak azon gondolkodtam, hogy ez hogy van megoldva az adó ezeknél a dolgoknál. Tehát, hogy mert ugye nálunk ez keményen fekete üzletelésnek minősülne. Ugye a számlát nem tudok adni, az állam nem lát belőle egy fityinget se, zsebből zsebbe megy a pénz. Nem tudom, hogy a kormány ezt hogy oldotta meg, vagy az adóhivatal, de biztos van valami mód rá, mert ezek az emberek jóval rendfélőbbek annál, hogy ilyeneket megkockáztassanak illegálisan csinálni, ennyire nyíltan. Szóval nagyon jó lehet egy ilyen kerti vásárra elmenni, mert csomó kincset lehet találni egész olcsó. És ugye ez olyan kincsgyűjtő embereknek, mint én is vagyok, kifejezetten érdekes.